A Bodrog köz három folyó által közrefogott történeti táj, a Tisza, a Bodrog és a Latorca ölelésében található. 1920-ban a vidéket két ország, Magyarország és Csehszlovákia között osztották fel. Ma a Felső Bodrog közben 33, az Alsó Bodrog közben pedig 22 település található. Idén harmadik alkalommal szervezték meg határtalan a Bodrog közben címmel ezen települések találkozóját. Egy újabb mérföldkő az együttműködésben, amikor az intézményesült együttműködésnek az első lépését tettük meg, azáltal, hogy egy szervezetet hoztunk létre, és ennek a szervezetnek lesz a feladata a további tervezése és a koordinációja az együttműködésnek. Hiszen nem könnyű a szlovák és magyar bürokráciának eleget tenni, nem könnyű, hogy 55 településnek az érdekeit együtt tudjuk megjeleníteni, nem csak a szlovák, hanem a magyar hatóságok előtt, illetve az Európai Unió hatóságai előtt. Ez egy fontos és koordinációval teli munka, aminek az elvégzésére kell, hogy olyan emberek dolgozzanak, akik hivatásszerűen ezt végzik. Erre tettünk most kísérletet. A képviselő szerint az együttműködésnek fontos, hogy legyenek látható jelei is. Ez jelentheti a helyi intézmények közös programjait és különböző támogatások közös lehívását is a települések részéről. A mi célunk az, hogy a részben Budapesttől, részben pedig Pozsonytól ugyanolyan távolságra lévő Bodrog köz mindkét oldalán az ott lévő, ott lakó polgárok ott maradjanak, ne vándoroljanak el, munkahelyeket ott teremtsünk ezen a területen, hogy a jövőjüket a fiatalabb generáció itt tudja elképzelni. Természetesen ennek van egy részünkre egy fontos nemzetpolitikai célkitűzése is, hiszen Bodrog köz szlovákiai részén közel 40 ezer nemzettársunk él, és szeretnénk, hogyha a számukra a jövő generációjának is ugyanazok a jogok, lehetőségek legyenek, mint magyar oldalon, akár az anyanyelvvel, akár az oktatással kapcsolatban. A Felső Bodrog köz legnagyobb településének és központjának vezetője elmondta, hogy erre a célra létrehoztak egy európai területi társulást, mely jogi garanciákkal nyújt keretet az elszigetelt határmenti térségek integrált fejlesztésére. Most írásban is lefektettük azt a szándékunkat, hogy egy közös eszközt alakítunk ki, az EGTC-t létrehozzuk, amely által majd a céljainkat, a közös céljainkat, de az egyes települések céljait is el fogjuk tudni majd érni. A globális cél, a közös célunk az, hogy az itt ülő emberek itt maradjanak, fiatalink megmaradjanak, megtalálják a megélhetést, és ha lehetséges, akkor rövidebb időszak belül, tehát 5-10 éven belül vissza is tudjuk csalogatni azon szakembereinket, akik elvándoroltak épp azért, mert nem találtak megfelelő megélhetést, megfelelő munkát. A közép- és újkorban virágzó kis régió az elmúlt másfél évszázad során erősen hátrányhelyzetbe került, melyet csak súlyosbított az 1920 utáni perifériára kerülés mind a két utódállamban. Ez, ami az itt élőket a közös érdekérvényesítésre motiválja, hiszen együtt többet tudnak tenni a térség fejlődéséért, hangzott el a találkozón.